Sziasztok, ebben a videóban az eredélyesek videót. Jó. De a húgom össze elkezdett beszélni. Freddy ma elindult. Most már jól elindultanak a kamerákat. Kamera Freddy. Valami kapja a folosabb gameplay. Ott nem ott is ott egyszer kapom ma megöbbani. Azt mondom nekem nem. De ha már kiviszem, akkor ez ilyen kevés persze. Nem. De Freddy meg szakakam hétben van. Bonnie meg egyszer indulsz. De jó ki tudja a medvet akarni az összes. De oké. Ott az összes jó, kivéve a... nem tudom melyik. De nem tudom, jónak lehetne mondani gacsa része. Például bemegy? Nem Freddy, hanem a... Nem tudom Freddy hova megy. Nem ott van, az biztos. Például nem jelent a veszélyt. Hát teljesen nem jelent a veszélyt. De valahogy rá nem mondtad, hogy nem tudnak repetést okozni. Feldemetik a kam hétben van a körül. Bonnie meg nincs sehol, és itt talán lehet tudod. Erre szűdöltöttem. Sokat nézek most a kamerát. Nézd, a tévig tartom, hogy lezárt. Behalakított az ajtó. Kasson nem fog támadni, Bonnie? Ott lehet, hogy te akarna támadni akkor. Egy kis kivett észre. Malmuk. Jó, akkor ezt nekem most át kell gondolnom. Azt mondta, van Bonnie Mexikó. És most kettő ebben onnan fog támadni. De persze nem a legmoskék, hanem éjszaka volt, és elmészett volna a vita, mert már nem akarok utazni, kész.